Szép jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit, hát már régen nem találkoztunk. Egy kis őszi motorozás lesz, és innen indulunk, hát Tatabánya mellől, itt az egyes út mentén a Birka csárdától. Egykoron ez a hely is sokkal jobban nézett ki. Én kiskoromban még itt ettem fagyit, meg talán szerintem még valami ételt is. Szóval innen indulunk, és hát elmegyünk Szárligetre, de egy ilyen erdősebb úton, amerre még én sem jártam soha. Ott meg fogunk nézni, reményeim szerint, valamilyen kisvasutas emlékművet, ha még megvan. Onnan pedig elmegyünk Öregszárra, vagy hát Szárra, és ott is megnézzünk valamit, majd ott időben elmondom, vagy meglátjátok. Aztán, ha minden igaz, akkor még folytatni fogjuk az utunkat tovább. És hát nem tudom, milyen most a hangminősége, mert ahogy látjátok, ez a sisak nem az a nyáron használt nyitott, hanem ez egy régi sisakom. Na várjatok, itt elmegyünk jobbra, de csak azért, hogy majd balra be tudjunk kanyarodni, mert hogy itt jönnek szemből is, meg mögöttem is jöttek, és mivel itt annyira nem szoktak balra kanyarodni, nem akarom, hogy itt telibe verjenek, amíg én ott ácsingózom, úgyhogy inkább így megvárjuk, amíg senki nem jön. És akkor itt bemegyünk. Hát elvileg ez egy ilyen betonút lesz, hoppá, annyira nem jó, de talán hangulatos. Aha. Hát ez tényleg elég rossz. Na mindegy, ez bevisz Szárligetre. Na szóval ott tartottam, hogy ez a sisak már egy régebbi sisak, talán egy ilyen LS2, és még csak nem is az enyém, hanem a feleségemé, vagy a feleségemé volt, ugyanis ő már nem akar motorra ülni, ugye ő korábban ő is motorozott. Ő neki egy 400-as Suzuki Burmanja volt, mikor én nekem a DL, és akkor mi azzal járkáltunk így túrázgatni, de úgy mindenfelé. Na, ott jön egy kerékpáros. Na, érdekes kis út ez. Hoppá! Nekem jött egy levél. Na szóval, és nekem is egy ilyen zárt, illetve hát ez egy ilyen felnyitható sisakon volt, és viszont én azt egyszer valakinek odaadtam, aztán hát úgy voltam vele, hogy mivel már úgyse fogok motorozni, akkor ezt így gondoltam. Hát vissza se kértem. Úgyhogy, hát nekem az egy szürke volt, neki is szürke, csak ez ilyen kis virágos, úgyhogy mondhatjuk azt, hogy női sisakban motorozok, de hát a hőmérséklet az valami 13 fok, és szóval az a nyitott sisak az már azért elég hideg lett volna, még annak ellenére is, ugye, hogy van előtte plexina, de hát az ott alul beveri a levegőt, meg minden, szóval ez sokkal jobb. Meg az az igazság, hogy tök jó csöndes is ebbe a motorozás, valahogy komfortosabb is az egész. Lehet, hogy én fogok venni magamnak egy zárt sisakot. Azért is hoztam el ezt most, vagy ezt vettem föl, hogy kipróbáljam, hogy így milyen, mert tök jó. Sokkal kevesebb a zaj, a menetszél is. Ha! Jó kis út.
Már itt is vagyunk. Hát már itt is vagyunk, gyerekek, Szárligeten. Na, úgyhogy az ő sisakjába jöttem most el, vagy az ő volt sisakjába jöttem el. Hát ez van. De marha jól néz ki. Figyelitek? Kerékpárra van kirakva hogy merre milyen utca van. Aha, itt van az a kis emlékmű is. Hát megnézzük, hát végül is ez csak egy csille. Ja, meg ott van egy mozdony. Nem mozdony. Hát ez nem valami nagy dolog. Itt így. Ez csak ennyi, de megnézzük, hogy micsoda. Így. A kiállított csilla jelkép emléket állít egy letűnt és megismételhetetlen korszaknak. 1894. december 4-én a Magyar Általános Kőszénbánya Részvénytársulat, azaz a MÁK, és a Tatai Eszterházi Hídbizomány képviselő aláírták azt a szerződést, amelynek alapján a bányavállalat, a mintegy 56 000 katholdnyi, nem tudom, az minek a rövidítése, területen jogot kapott szénkutatásra és kitermelésre. Ez is a bányához kapcsolódik. Itt látni egyébként, ha látni, hogy ott jött, gondolom, a csilléken a bányából a szén, és akkor itten gondolom, hogy így vitték aztán tovább. Ment be a állomásra, és hát nem tudom, lehet, hogy ez volt itt a régi nyomvonal, és annak egy darabját láthatjuk. Remélem látszik, mert a nyakamban van a kamera, és most az zárt sisakban egyébként így nem nagyon látom, de valószínűleg ez volt itt a nyomvonal, mert itt van ez még ilyen váltó. Látjátok, hú, ez ilyen nehéz. Azt a mindenit. Na, ilyet se fogtam még meg. Mert ha arra megyünk tovább, akkor arra lesz a vasút, és a vasutat valahogy nekünk, hogy vasúton át kell menni. Majd valahogy. Na, megyünk tovább. Hát, ez is érdekes volt. Ja, várjatok, hoppácska. Meg kell fordulni. Nem ám tovább megyünk, vagy visszamegyünk. És sok itt a túrázó. Ott van szembe, én már látom a vonatot, valószínűleg a kameranak túl nagy a látószöge ahhoz, hogy azt ti láttátok volna, mert ugye túl kicsi minden, ami messze van. A múltkor egyébként egyik videóban ugye innen indultunk, ott a Szárligeti vasútállomásról, csak hát ugye a másik feléről. Ja, ilyen Székelykapu, figyelitek? Ugye ez a Székelykapu, ha jól tudom. Na hát igen, mi ott a túloldalon, vagy a túloldalról mentünk. Ja. Marha jó néz ki, és ez megy be ide a rakodóra. Hát gondolom, hogy akkor idáig jöttek a bányából a csillék, és akkor talán itt vagonírozták be vasútra annak idején. Elképzelhető. Na és korábban néztem én a térképen, hogy itt valamelyik utcán itt ki lehet aztán menni, és hogy hát valami felüljáróról mehetünk át aztán így a vasút felett, és akkor érünk vissza megint ki az 1-es számú főútra. Mondom, hogy csak ezt szerettem volna megnézni, ezt az utat. Na, és akkor a hangminőség tényleg, szóval nem tudom, hogy milyen, lehet, hogy kicsit recseg, kattog, kopog, úgyhogy azért meg elnézést kérek, mert ugye másik sisak van, és ugye abban a sisakban van beleépítve a sisakbeszélő, amivel ugye felszoktam venni nektek a hangot a videóhoz. Hát de abból most így nem szedtem ki,
hanem hát egy ilyen régi csiptetős mikrofont tettem ide be. Nem tudom tényleg, hogy milyen lesz a minőség. Fönt van ez a telefontartó, amúgy ugye nem szoktam föltenni, csak hogyha nagyon úgy van, de talán akkor volt fönt, amikor egyszer fönn volt a videó, és akkor mondtátok, hogy inkább ne legyen, mert hogy nem látni itt a fordulatszámmérőt, meg a sebességmérőt, van, aki szereti nézni. Aztán én azért nem is tettem utána föl a videókba. Most vettem ilyen tükörszárra rakható kis konzolt, és akkor most itt van, mert hogy tervezek egy olyan videót csinálni, csak várjatok, figyelitek! Ez is jól néz ki. Úgy látszik itt. Most szezonja van ugye a töknek. Jó pofa. Amilyen semmi. Na szóval hol is tartottunk? Na szerintem itt megyünk át majd a vasút fölött. Aha. Jajám. Vagy itt már a vasút túloldalán vagyunk, mert ez már a kivezető út. Aha. Igen, igen, mert ha balra elmennénk, ott van a vasút, igen. Itt már pont átjött az út a másik felére. Na mindegy, az a lényeg, hogy irányba vagyunk. A fene tudja, elfelejtettem, hogy mit akartam mondani. Fenébe. Na igen, eszembe jutott közben, hogy szeretnék majd csinálni egy olyan videót, mert én is kíváncsi vagyok rá, hogy mennyit csal az óra, a kilométer óra, úgyhogy majd GPS-szel kimérem, aztán megnézzük együtt, hogy mennyi az eltérés a kilométer órán, illetve igen, a kilométer órán, meg a GPS-szen mértek között. Úgyhogy majd azt szerintem hazafelé egy ilyen kis külön videóban lesz majd az látható. És akkor ahhoz föltettem ide, de ide föl elhajtottam, úgyhogy szerintem most itt mindent lehet látni a műszerekből. Az, hogy van rajtam egy maszk, na, van rajtam egy maszk, és az óromig nem húzom fel, mert az engem úgy zavar, de a számról meg néha lecsúszik, akkor meg nem tudok beszélni. És ugye arra van rácsiptetve a mikrofon. És néha itt fel kell húzni. Na? Ó, a fenébe. Lehet, hogy ki lehetett volna ugrani, de hát én nem kockáztatok, annyit nem ér. Mert ugye ez az egy egyes számú főút, mi megyünk tovább itt Beszárra, ez most Szárliget volt. Így. De nem arra megyünk, amerre a múltkor voltunk egy másik videóba, hanem találtam én egy utat, ami talán nem annyira ismert itt Száron. Azt néztem, hogy annak a vége is földút, de szerintem járható, úgyhogy megnézzük. Annak a végén viszont lesz egy szép valami. Azt mindenféleképpen meg akarom nektek mutatni. Na, és akkor itt van az, hogy mi a múltkor, ugye itt elmentünk jobbra, amerre kanyarodik az út, de most itt a keresztnél felfelé fordulunk, és elfelejtettem megnézni annak az utcának a nevét, de szerintem ez az. Hová? És ha erre megyünk, akkor átjutunk ugyanúgy
szárnak arra a végére, amelyik új barokk felé megy. Mert most miért arra menjünk, amerre a múltkor? Azt már láttuk. Hát remélem, hogy ez az utca. Aztán lett egy csomó fejlesztés egyébként a motoron. Ja, tényleg azt nem mondtam, hogy miért nem volt videó most egy darabig. Ó, a jó ég tudja most itt merre kell menni. Na mindegy, most elmegyünk erre. Aztán legfeljebb visszajövünk. Ismerjük meg Szárt. Szóval elkészültek a kiegészítő fényszórók. Aha, szerintem nem merre kell jönni. Hát elmegyünk erre. Óvatosan. Szóval elkészültek ezek a kiegészítő fényszórók, már fent van, ugye itt van a kapcsolója, erről már ugye mutattam, vagy volt egy videó, amin ilyen félkész állapotban volt a garázsba. Most már ez is megvan fixen, illetve vannak ilyen jó kis kampóim, majd azt megmutatom, mert azt is a Temuról vásároltam, ilyen filléres dolog, és tök jó meg lehet vele oldani így a csomagrakodást, de azt van egy másik, mondom, ez egy harmadik projekt, hogy elkezdtem készíteni egy csomagtartót a motorra. Képzeljétek el, aha, itt vagyunk. Itt vagyunk, erre akartam én jönni, igen. Elkezdtem én készíteni egy csomagtartót a motorra, de hát az egy ilyen téli projekt lesz, hogy megcsináljam, és akkor az a következő szezonban már jó szórakó, vagy jó... Szóval jól fog jönni. És nem tudom mennyire látszik, itt megállok. Oda fogunk menni. Oda föl oda a kereszthez, oda a dombtetőre. Az a cél. Hát kicsit offroadozunk, de hát ennyi belefér. Klasszikus kis motor, nem? Ezért jó ez a könnyű kis hát majdnem azt mondom 250-es, de ugye igazából ugye csak 230 köbcenti. Kicsi, könnyű. Vagyis hát annyira nem kicsi, de könnyű. És bátran el lehet vele jönni ilyen helyeken is. Ilyen hát nem túl képzett motorosnak is, mint amilyen én vagyok. Na itt is vagyunk. Így, hát majd arra balra megyünk majd tovább, de egyenlőre így befordultunk erre. Itt szeretnék csinálni egy pár jó fotót. Kicsapjuk az irányjelzőt, hát mögöttünk nem jön senki. Van egy kanyar. Így mi. És hát itt mi fölmegyünk. Tiltva nem volt. Úgyhogy hát fölmegyünk odáig a dombtetőre, ameddig tudunk. Szerintem tök szép hely. Szebb lenne, ha sütne a nap, na de mit várjunk így október közepén, sőt, hát már túl is mentünk így az októbernek a közepén is. Wow! Szenzációs! Szenzációs! Hát ez gyönyörű.
Itt vagyunk. Megérkeztünk. Wow! Na, itt aztán van jó szél. Itt aztán van jó szél. Ez a Szári Kálvária, ahol most vagyunk. És szerintem gyönyörű. Gyönyörű itt a táj. Na, itt óvatosan lecsorgunk. És megyünk tovább akkor Újbarok felé, viszont ott van egy nézd már, elkezd esni az eső. Na mindegy, szóval ott van egy ilyen jó kis kilátópont, amit én még meg akartam nézni, hogy a vasút ott egy ilyen sziklás katlanba megy keresztül, viszont hát az most ki fog maradni, mert az egy hosszabb ilyen földút, vagy kavicsos út megy oda be, és most itt az időjárásra való tekintetre, ha szabad így mondani, azt most kihagyom, azt legközelebb ilyen kis délutáni gurulós videóban meg lehet majd még néznem. Most elmegyünk úgy Alcsút felé, akkor így Újbarok, azt hiszem először Felcsút, aztán Alcsút lesz. Egyébként nekem nagyon tetszik ez az út, ahogy itt lejöttünk a völgybe, aztán föl. Csak nagyon hepehupás ez az út, meg ugye fehér aszfalt, úgyhogy úgy ésszel kell itt lenni. Meg hát eléggé ugrabugrás. Bár szerintem, amit már többször mondtam, ennek a motornak tök jó így a lengéscsillapítója. Olyan komfortosan, olyan jó, nekem tetszik. Ott meg szabadtartásban ott vannak a tehenek. Csak elég messze. Múltkor jártam erre, akkor itt voltak közelebb. De hát ez most messzebb ezeknek a kameráknak itt messze van. Most a telefonnak nem veszem elő, amivel rá tudnék közelíteni, de mindenki el tudja képzelni a tehenet. Már egy korábbi előző videóban ugye ott Basztély környékén ott mutattam nektek már teheneket. Na, szóval már az is megvolt. Nem tudom, ez a veszélyes ez a zárt sisak, mert tényleg sokkal halkabb minden, és úgy nem tudom, én is olyan bátrabban húzom, mert ugye nem hallom úgy a motor hangját, meg minden, úgyhogy olyan fura. Na mindegy. Mintha a motor is könnyebben menne meg, valahogy a turbulencia sem úgy éri a fejemet. Tehát valószínűleg az a sisak, az a nyitott sisak, aznak a formája esetleg olyan, ott is, ha így kifordítom a fejem azzal, mit tudom én már 70-nél, akkor már úgy elkapja, úgy érzem. Na figyeljetek, itt a templomot, ezt csak így megmutatom nektek. Olyan szemből. Olyan, ugye a torony mellett ugye a teteje. Nekem ez a Minecraft
jut eszembe róla, ugye ez a kis kockajáték. Olyan kicsit olyan legós is, nem? Olyan fura. Ez is olyan érdekes. Mikor csináltam itt egy fotót, ezt vágtam most ide be. Jó, van, ezt csak így megmutattam nektek. Na, szóval egyre jobban hajlok arra, hogy veszek magamnak majd következő szezonra egy zárt sisakot, csak mivel tényleg nem mindegy a sisak formája, meg minden, tök jó lenne ezt úgy megvenni, hogy ki lehetne próbálni. Mert ezt az LS2, ez tökéletes, ez ugye egy felnyitható sisak, csak már eléggé rossz a bélés benne, meg tényleg 1000 éves szerintem már van, vagy ha várjátok, 15 éve hagytam abba ugye először a motorozást, és már előtte meg volt, szóval mit tudom én, egy 18 éves már biztos van. Úgyhogy ilyet már biztos nem gyártanak. És hát nem tudom, hogy van olyan egyébként, azt ha valaki tudna ilyen helyet, hogy ahol, mit tudom én ott hagyom az árát is egyébként, hogy zálogba, csak hogy lehessen menni egy kört, mondjuk egy adott sisakkal, hogy én nekem az jó-e. Mert ugye amúgy meg lutri, mert hát ugye menet közben tudja az ember. Megnézni. Na hát ebbe a sisakba így megyek már egy óra szerint majdnem 110-zel. Annyira nem is érzem, hogy meg lenne a sebesség. Na. Itt is vagyunk. Alcsúton, hát azt lehet, hogy sokan ismeritek. De ott van egy ilyen, talán gesztenye. Ilyen gesztenyefasor. De most lehet, hogy nem gesztenyefák, de mintha azok lennének. És az úgy szép tud lenni, főleg most szerintem így ősszel, hogy színesek a levelek. Ciao, intett. Na, itt én lekapcsolom a kamerát, mert semmi érdekesség nincs ezen a településen. Na, és akkor átmentünk Felcsúton, itt vagyunk már Alcsúton, főutcáján, és akkor itt a tábla, Egyek felé fogunk fordulni. Nem megyünk tovább. Egyenesen, majd legközelebb, hát nem tudom, idén erre sor kerül-e, mert arra is tudok mutatni érdekességeket. Sőt, többet is. És itt nem messze lesz, mondom, egy ilyen szép kis gesztenyefasorszerű valami. Na hát azért páran még motorozunk, azért már nincs sok kolléga az úton. De azért még sokan nem tették le a motorokat. Lesz egy golfpálya, ott valószínűleg meg fogok fordulni. Na, itt kezdődik. Szerintem hangulatos, de annyira nincs meg így a nagyon néz ki, de nem gesztenyés, rosszul emlékeztem, de attól még jól néz ki.
Ó, itt vannak a kanyarfotósok, figyelitek? Ciao. Hát ezt visszanézzük. Szerintem egy-két nap múlva fent lesz a fotó. Na? Feladat? Akkor keressétek meg Hornyák Csabit a kanyarfotó weboldalán. Na jó, ez poén volt, de én magamat vissza fogom keresni. Lehet, hogy meg is vásárolom a fotót, hogyha érdemes és jól sikerült. Na itt van a izé. Ez a... Na itt valami rendezvény van? Ja nem. Itt szedik a, nem tudom, valamilyen termést. Szóval itt van a golfpálya jobb oldalt. Ott kellett volna nekem visszafordulni. Csak amúgy tényleg tök szép ez az út. Ja, itt van valami tó. Na jó van, visszafordulunk. Mondjuk nem itt a kanyarba, mert az meg veszélyes. Fölmegyünk itt, aztán majd valahol ott legurulunk. Vagy itt majd visszagurulunk. Csá. Na. Itt valahol megfordítjuk a gépet. Nem jó, mert itt meg záróvonal van, gyerekek, aztán a videóban nem csinálok ilyet. Na, itt lehet. Itt szabályosan megfordulunk. Nem jön semmi. Nem jön semmi. Jó van, akkor meg leszünk mind a két oldalról. Ugye a motornak ez a szebbik oldala, de most meg fönt van ilyen instakamerának itt a tartója. Mondjuk az nem adja majd ki a motornak a tiszta formáját, de figyeljétek ott lent. Ott van a golfpálya. Hát borult az idő, nem adja úgy vissza. De hát örüljünk annak, hogy még lehet motorozni. Elengedjük, jön valami. Jaj, ez a MX-5-ös Mazda. Mondjuk szerintem a kabriózás ahhoz már azért hideg van, na. De figyelj, végülis más meg azt gondolja a motorozáshoz is. Mit szednek itt? Itt valamilyen kis, nem tudom mi ez. Tényleg nem tudom mi ez. Nem tudom eldönteni, ilyen mit tudom, körtétől kisebb valami. A jó ég tudja. Na itt lesznek akkor megint a kanyarfotósok. Szerintem visszafele is lekaptak, úgyhogy visszanézzük magunkat. Hát szegény szerintem ebbe a hidegbe olyan nagyon sok motoros nem hiszem, hogy fényképezett, de hát ki tudja. Hát tulajdonképpen most, amit ebbe a videóban meg akartam, vagy meg szerettem volna nektek mutatni, azt én megmutattam. Ezek is mind olyan helyszínek, amit szerintem meg lehet nézni kirándulások alkalmával, akár autóval is, és hát tudom, hogy van nekem kerékpáros követőm is, úgyhogy kerékpárral is bejárható helyek ezek. Úgyhogy hát akkor találkozunk majd legközelebb. Én még hazafele megcsinálom ezt a videót a mennyit csal a kilométer-óra címmel, vagy valami hasonlóval. Aztán lehet, hogy sem ennyit, ez majd kiderül. Úgyhogy majd később, valószínűleg a következő videó az lesz. Úgyhogy én most elbúcsúzok.
Köszönöm a figyelmet, aki nincs esetleg feliratkozva, az kérem, hogy ha tetszik a tartalom, azt tegye meg, és akkor, hogyha megnyomja ott a kis harangot még a feliratkozáson túl, akkor értesítést is fog kapni arról, hogy új videó került fel a csatornára, és akkor, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, ha nem tetszett, akkor nem tudom, dislike-ot, de ne, azt ne tegyétek, de mindegy, szóval ha nem tetszett, akkor nyilván mehet az is. Én most elköszönök. Sziasztok, halihó!